Nem volt sem tartalmi, szakmai, sem gazdasági pitch, és szerintem azt, ha visszahozzuk, az nagyon sokat fog segíteni. Nagyon szépen köszönöm, hogy beszélgethetünk itt spontán a Euroszínén, ami most van először megrendezve Magyarországon. 11 lesz ugye a filmreform plenáris ülés, ami hát nagyon sok témát fog felvetni nyilván a magyar filmtörvény kapcsolatban. Engem főleg az érdekelne, hogy a szerviz részét, illetve a produkciós cégek, illetve az, hogy lehetnek itt ugye a ribétet felhasználó produkciók, hogy erről az egész rendszerről tudsz nekünk egy kicsit mesélni, hogy szerinted mi működött az előző rendszerben, van-e olyan, amit továbbvinnél, minek kéne változnia, hogyha egy picit ezt a témát körbe tudnánk járni. Köszönöm. Szervusztok, és köszönöm, hogy így összefutottunk, és akkor tudunk erről beszélgetni. Én ezt egy csomagba tenném, hogy a finanszírozási alapok, ami egyébként a szervizmunkát és a magyar filmgyártó cégeket ugyanannyira érinti, mert a jelenlegi filmtörvény az a rebate tekintetében nem tesz különbséget a magyar filmgyártó és a külföldi filmgyártó, aki így költi ugye a több mint 60%-át a filmgyártásnak között. Ami egy nagyon lényeges különbség, és ez szerint inkább a magyar filmeket érinti, hogy nekünk, hogyha állami finanszírozásból készítünk egy filmet, akkor ez a 100%-nak egy elválaszthatatlan része, egy kötelező része, egyébként nem lehet rá behozni mondjuk egy bármilyen más privált pénzt, tehát hogy szerintem ez is egy olyan dolog lenne, amit el lehet akár választani a szervizprodukciókat és a magyar produkciókat, mert a szervizprodukcióknál ezt meg kell tartani, hogy maradjon a rebate rendszer. Én úgy tudom, hogy nem is akarják egyébként ezt módosítani, amit ezzel kapcsolatban szerintem lehet és kell csinálni, hogy eddig pont azért, mert teljesen keverve volt a magyar meg a nemzetközi, nem voltak kiszámolva sem az, valószínűleg mennyi produkció forgat. Ugye itt először le kellett mindig adni egy regisztrációt, hogy ki az, aki forgatni fog egyáltalán, kinek van ilyen szándéka. Le kellett adni egy előzetes költségvetést, de ez a költségvetés az később módosítható volt. Tehát nekünk is volt olyan, hogy növekedett a költségvetés, és később sokkal nagyobb volt a 30%-os adókedvezményre az igényünk, és mondom, a magyar gyártóknál az, mert a 100%-nak a része, ezért ez óhatatlan volt, hogy növekedett. Tehát a jogalkotó abban a helyzetben találta magát, hogy nem tudta pontosan megtervezni, vagy nem tudott elég jól számolni idézőjelben, vagy úgy érezte, hogy nem áll rendelkezésre elég információ, hogy kiszámolja, hogy mennyi pénzt fog ez elvinni, és mikor. Ami a magyar gyártókat érintette, és ennek is volt pozitív meg negatív, az az, hogy minden olyan filmnél, ami állami támogatott film volt, kötelezően létre kellett hozzunk egy projektcéget. Ez azt jelenti, hogy ez egy teljes új cég, törstőkével, könyveléssel, adminisztrációval, nagyon komoly szabályozásokkal. Ez minden produkciónál külön létre kellett hozni, és ebben az érdekes, hogy a magyar filmfinanszírozás rendszere, az annak nagy része utólagos támogatás. A 30%-ot utólag meg. Az áfát utólag meg. A filmintézettől pedig a támogatás több lépcsőben jön. Az első részt az ember megkapja automatikusan, de utána már elszámoláshoz kötött. Tehát ha le akarom egyszerűsíteni, akkor egy filmmel mondjuk 50%-ba be kellett szállni előre. Ennek az adott projektcégnek, és egy projektcég ez ugye 0 vagy 3 millió forintos törstőkével indul, tehát nincsen neki mondjuk, nem tudom, 500 millió forintja vegyünk egy 1 milliárdos filmet, ami már nem egy nagy összeg. Tehát erre felvettek ezek a projektcégek gigászi bankhiteleket, őrült nagy piaci kamatozású bankhiteleket. Tehát, hogy még ez lehet, hogy egy sajtóban egy leányvállalatnak tűnik, addig mi úgy éltük meg, hogy mondjuk nem tudunk keresztbe finanszírozni, hogyha van 2 produkciónk, akkor nem tudjuk likvidé tenni a céget, hiszen van egy anyacégünk, ami teljesen üres, és vannak a projektcégek, amik meg mindegyik be van terhelve különböző hitellel. Na, én ezt alapjaiban megváltoztatnám, és értettem a jogalkotó szándékát, egyet is értettem vele, hogy ez egy nagyon tiszta rendszer, mert akkor ugye nagyon nyomon követhető a projektcég, be kell olvadjon, tehát ebben nincsen susmus, de lehet, hogy egy értékhatárhoz lehetne kötni. Tehát most van például egy inkubátor filmem, Paprika és a puskapor, ami egy low budget film, és ott is ugyanazt a céget kellett létrehozzam, ugyanazokkal az adminisztrációs költségekkel, külső könyveléssel, jogi költségekkel, ami
így iszonyatosan megdrágította a filmgyártást. Tehát itt a filmreformnál, amit én tennék első körben javaslatként, az az, hogy hogyan lehetne olcsósítani a magyar filmgyártást. Milyen kezdeményezésekre számítasz egyébként most így a filmreform szempontjából, így produceri szinten? Tehát, hogy azt látom, hogy ugye a különböző ágak, ugye operatőrök szövetsége, tehát hogy ugye mindenki megtette a javaslatokat. Ha jól láttam, a közösségi médiában volt egy ilyen össznépi találkozó, gondolom ezen ti is részt vettetek, hogy a producerek szövetségétől mik azok a kezdeményezések esetleg, amiket szívesen látnád, hogy megvalósuljanak majd ebben? Hát én egyébként, ami nekem tetszett, az az, hogy ezeket az, hogy hány ablakos rendszer van a finanszírozásból, abból több variáció is volt. Tehát ugye ezt most nevezhetjük két ablakosnak, ha azt mondjuk, hogy a támogatás meg a rebate, tehát akkor finanszírozás szempontjából. Semmiképpen nem centralizálnám, tehát volt szó róla, hogy egyébként ez sokkal több ablakos rendszerré kellene bontani. Visszahoznám azt a lehetőséget is, hogy lehessen magántőkét behozni akkor is, hogyha állami finanszírozást is kap egy ilyen koprodukció. Amit koprodukciónak is nevezhetünk, és egyébként azt is, az lesz szerintem az ördöglakatja, hogyha sok mindenki adja össze a pénzt, akkor egyébként annak az elszámoltatási rendszere sokkal nehezebb lesz. Mert hogy ki lesz a végén a felelős azért, hogy az adott felek hogyan dobják össze ezt az adott pénzt, de különben nem lesz annyi pénz, hogyha ezt nem tesszük egy ilyen koprodukciós alapokra, hogyha nem helyezzük, akkor szerintem már nem lesz annyi pénz, amiből filmeket lehetne csinálni. Ez nekem kifejezetten tetszett. Akkor mondom azt, hogy a jelenlegi rendszerben, hogyha magántőkét hoztunk volna a filmbe, akkor automatikusan az állami támogatás összegét csökkentette volna. Tehát ez volt a deal, úgymond, hogy akkor az csökken, nem pedig az, hogy nő a produkciónak az összköltségvetése. Ilyet is láttam, és ezzel is maximálisan egyetértek, tehát hogyha kapunk egy állami támogatást, és még arra az ember tud behozni magántőkét, akkor az annyival lehessen több a film, és nem az, hogy az állami támogatásból vonódik le. És ehhez egy nagyon jól összehangolt elszámoltatási jogszabályrendszert kell kötni. Likviddé tenném, erre egyébként szerintem az ND Vajna rendszere az egy nagyon jó példa volt. Egyébként, ha lehet mondani egy gerincet, hogy én hova tenném vissza az egészet, akkor nekem az lenne, tehát hogy nekem az volt a referencia, mert ott 70%-ot megkaptak a filmgyártók előre az a film költségvetéséből, és aztán utána számoltak el, és nyilván a többi visszatartás volt. Az nagyon jó volt, mert amikor mondjuk több lépcsőbe kapsz egy finanszírozást, akkor elkölteni se tudod jól. Ezt most nem tudom, hogy mennyire értik a hallgatók, de ha előre kap az ember pénzt, és mondjuk valami megtörténik 5 hónap múlva, nem biztos, hogy előre azt, hogy 5 hónap múlva mi történik, azt én a leggazdaságosabban tudom elkölteni. Tehát, hogy azért kellene több pénzt kapni előre, és mondjuk nagyobb szankciókat tenni végére, hogyha valaki nem számol el, mert azt meg lehet szankcionálni, és akkor így az elszámoltatási rendszer. Szakmailag pedig nyilván ez a DB rendszer, ez egyébként működik meg jó, az, hogy a különböző ajánlóbizottságoknak a munkája, azokon lehetne módosítani, meg amin lehetne módosítani, ami most nem volt, hogy mondjuk például mi filmgyártók, de az alkotók is nem tudtunk bemenni, képviselni a produkciót és mondjuk tartani egy prezentációt, hogy azt gondoljuk erre a filmről, hogy jó lenne, mert ez nézni, ha nincs ennyi pénz. Nem volt ebben a körben a pitch. Nem volt pitch, igen, nem volt sem tartalmi, szakmai, sem gazdasági pitch, és szerintem azt, ha visszahozzuk, az nagyon sokat fog segíteni. Hallottam, hogy mentek Cannes-ba 2 projekttel is. Mesélsz erről egy kicsit? Igen, a 2 új filmünk van, a Még egy kívánság és a Félreértni szabad című nagyjátékfilmünk, és ehhez annyit hadd tegyek hozzá, hogy a Félreértni szabad az tévéfilmnek készült eredetileg, de azért már minőségben nincs különbség a filmek között. És ott kértem a Filmintézettől még annó egy átsorolást, pont azért, hogy gazdaságosabbá tegyük magát a filmgyártást, hogy legyen egy üzenet benne, hogy igen, egy
20 nap alatt már lehet és le kell forgatni egyébként egy filmet, lám a független filmek is ezt bebizonyították, úgyhogy nagyon örülök, hogy ez egy olyan film, ami ezt így meg tudja mutatni, hogy moziba lesz jelen, míg tévéfilmes keretekkel indult. És hát mind a kettőnél kereskedni próbálunk a filmet, brandet növelni megyünk, illetve úgy próbálunk remake-et értékesíteni, hogy az lesz az ajánlat, hogyha valaki megvásárolja, akkor majd mi annak szervizmunkába szívesen legyártjuk itt olcsóbban. Aha, tehát hogy úgymond egy ilyen barter-szerűség? Hát nyilván azért ahhoz túlzás, mert mi mondjuk adunk egy jogot, az nem biztos, hogy annyit ér, mint amennyi maga a filmnek az értéke, de hogy ne csak annyit tegyünk mögé, hogy valaki vegyen egy remake-et, hanem azt is, hogy mi azt tudjuk, és akkor azt az ő igényei szerint gazdaságosabban legyártsuk. És én erre még annyit tennék hozzá, hogy Nyitva című filmemnek értékesítettem a remake jogait egy francia gyártócégnek, ők le is gyártják ennek az évnek a második felében a francia Nyitvát, és ott megbeszéltük, hogy elhozzák Magyarországra, és én fogom forgalmazni. És szerintem ez is egy jó minta, hogy ilyen típusú együttműködéseket szeretnék vele jobban kinyitni a nemzetközi piacon a műfaji filmeknek. Erre egyébként volt más példa, mert ugye nagyon sok szó esik arról, hogy nem csak a finanszírozásról, de ugye a filmek forgalmazása, tehát hogy abszolút ilyen unorthodox újfajta forgalmazási lehetőségek vannak, mert ugye főleg, ahogy mondod, a independent, független filmek ugye bebizonyították, hogy milyen jó példákat láttál már mondjuk külföldön erre, ami esetleg inspirálódtál, amiatt, hogy próbáljátok tényleg akkor egy ilyen új szemmel képviselni ezeket. Igen, hát a külföldi vagy a független filmek, ugye ilyen volt a Futni Mentem is például, ami ugye egy remake, és akkor onnantól kezdve ő már kereskedhetett a saját jogaival, tehát hogy minden független filmnél azt látom, hogy egyébként találnak külföldi forgalmazókat is tudják értékesíteni, és azt nem tudom, hogy be tudják-e hozni azt a pénzt, amit bekerülnek, mert nyilván nekem arra nincsen rálátásom, de most erről az jutott az eszembe, hogy amit még meg kellene változtatni most a teljes forgalmazási jogok, azok nemzetközi szinten visszakerülnek a filmintézethez. Ez így fel, hiszen 100%-os pénzt ad, visszakerülnek a jogok, csak mi producerek, forgalmazók nem tudunk kereskedni, tehát hogy akkor lehetne ezt a piacot megnyitni valóban, hogyha egyébként az európai piacon akár forgalmazni, akár a tévés jogokkal jobban kereskedni, akár a remake-ekkel, akár valóban az, hogy ilyen szervizmunkákat, ne csak amerikai szervizmunkákat vállaljunk be, hanem ugye volt annak idején a Bujéka teljesen idegenek, ami végigment szinte Európán, és igen. Akkor jó, mondjuk ez nem egy magyar gyökere volt, de hogyha van egy olyan film, aminek magyar gyökere van, magyar know-how, innen veszik meg, akkor tényleg azt mondani, hogy minden országnak mit csináljuk meg az ő verzióját, tehát ehhez viszont ki kell szabadítani úgymond ezeket a nemzetközi forgalmazási jogokat is, ami mondom most fair módon van a filmintézetnél, de erre is kell tenni egy javaslatot, hogy ezen módosítani kell. Igen, mert gondolom visszatérve adja a két projektre, ugye a Szélzan, ha jól tudom, akkor az NFI-nél van. Az NFI-nél van, tehát azt mondom, hogy én brandet tudok építeni, meg nyilván a legtöbb disztribútor, hát most már nem csak engem keres, meg megkeresi a Nemzeti Filmintézet is, de engem is megnézi az IMDb-n, hogy ki gyártotta a filmet, mi forgalmazók is vagyunk, megtalál engem, és meg akar velem kötni egy díjat, és neki is fura, hogy nem tudja velem megkötni. Én a Nemzeti Filmintézethez tudom továbbítani, neki mondjuk más szempontjai vannak, hogy nem biztos, hogy ezt úgy szeretné megkötni, és végül lehet, hogy akkor az nem jön létre. Holott ezekből össze lehetne hozni ezeket a film költségvetéseket, tehát ezekből az eladásokból, koprodukciókból, együttműködésekből. Nagyon szépen köszönöm.